Üdvözöllek újra a rejtélyek völgyében! A mai bemutatott fajunk a szarvasvipera, amely a hüllők osztályának tagja, ezen belül a pikkelyes hüllők rendjébe és a viperafélék családjába tartozik. A viperafélék közé 3 alcsalád tartozik, összesen 36 nemzetség. Az Azemniopinae, a gödörkés arcú viperák és a valódi viperák. Az Azemniopinae alfajnak egyetlen nemzetsége és abban egyetlen faja van. A gödörkés arcú viperák közé 23 nem tartozik, 155 fajjal, de a szarvasvipera a valódi viperák közé tartozik, és ebbe az alfajba 13 nemzetség és 92 faj tartozik. Habár a források különböző számokat írnak a két utóbbi alcsalád esetében is. A szarvasviperát a sokat emlegetett Linnaeus, azaz Linné írta le 1758-ban, Cerastes tudományos névvel, és az idők során nevének közel 20 szinonimája volt. Az alfajai tekintetében a források ugyancsak megoszlanak, egyesek szerint nincs alfaja, viszont egy 2003-ban kiadott tanulmány 3 alfajt ismer el. Ezek az 1901-ben a francia természettudós François Dumergue által leírt algériai szarvasvipera, amely Algéria és Marokkó területein honos, az 1974-ben leírt egyiptomi vipera, amelyet Erik Soczurek ausztráliai herpetológus írt le, ez Délkelet-Egyiptomban és a Sínai félszigeten honos. És a Hofieni alfaj, amelyet az izraeli herpetológus Yehuda Leopold Werner és az ugyancsak izraeli zoológus Naomi Sivan írtak le, és ez Szaúd-Arábiában honos. Régebben az arab szarvasvipera is alfajként volt számon tartva, de ezt most külön fajként ismerik el. Elterjedési területe Észak-Afrika és a Közel-Kelet. Afrikában Mali, Marokkó, Mauritánia, Algéria, Tunézia, Niger, Líbia, Csád, Egyiptom, Szudán, Etiópia, Szomália területei tartoznak az élőhelyei közé, míg a Sínai félszigettől és Izraeltől kezdve Kuvaitig, délen pedig Jemenig és Katarig található meg. Az arab félszigeten megosztja területeit a régebben alfajaként elismert arab szarvasviperával. Egyiptomban Eltorisha a neve, Líbiában Goron. Előnyben részesíti a száraz, homokos területeket, ahol ritka sziklák vannak, és hajlamos elkerülni a durva homokot. Alkalmanként oázisok környékén és 1500 méteres tengerszint feletti magasságban is megtalálható. Azokat a területeket részesíti előnyben, ahol az éves átlaghőmérséklet 20 Celsius fok vagy ennél alacsonyabb. A szarvasvipera átlagos hossza 30 és 60 cm között van, a maximális teljes hossza pedig 85 cm. A fajra jellemző a szexuális dimorfizmus, ugyanis a nőstények nagyobbak, mint a hímek, viszont a hímeknek nagyobb a feje és a szeme. A szemek a fej oldalán helyezkednek el, kissé kiemelkedve. Rögtön felettük egy szarv látható, amelyről a faj a nevét kapta, de előfordulhat, hogy a szarvak kicsik vagy akár teljesen hiányoznak. Az egykori alfaj arab szarvasviperához képest ennek a fajnak nagyobb a feje és gyakoribb a szarvak jelenléte. A színe változó, lehet sárgás, halványszürke, rózsaszínes, vöröses vagy halványbarna alapszínű, és ez a szín szinte mindig megegyezik a környezetének a színével, amelybe bele tud olvadni. Hátán sötét foltok sorozata fut végig, ezek néha össze is olvadhatnak, a farok keskeny és a vége akár fekete is lehet. Jellemző rá oldalazó mozgása, melynek során teljes súlyát a homokba nyomja, emiatt nyomai alapján a teljes testlenyomatát látni lehet a homokban. Olyannyira, hogy akár meg is lehet számolni a hasi pikkelyeit ezekből a lenyomatokból. Viszonylag nyugodt kígyófaj, de ha fenyegetik, gyorsan C-alakú pozícióba húzza össze magát, és összeérő részein a durva pikkelyeit egymáshoz dörzsöli, ezzel reszelő hangot hallat. Általában sziklák vagy növényzet közelében homokba beásva várja áldozatait, amely kis rákcsálókból, gekkókból, madarakból és különféle gyíkokból áll. Amikor az áldozata megközelíti, nagyon gyorsan lecsap rá, és addig nem engedi el a zsákmányát, amíg a mérgek ki nem fejti a hatását. Megfelelő rajtaütési pozícióért nagy távolságot képes megtenni éjszakánként. Nagy ellensége az ugróegereknek, a sárga billegetőknek és a csilp-csalp füzikéknek. A csilp-csalp füzike egy költöző énekesmadár a verébalkatóak rendjéből,
mely a teleket Dél- és Nyugat-Európában, Észak-Afrikában és Dél-Ázsiában tölti. Na, mondd ki gyorsan, hogy csilp-csalp fűzike, és küld el nekem az éjmadárnightbird@gmail.com e-mail címre, vagy kövesd az oldalam Facebookon, és ott küld el. És ha beleegyezel, megosztom egy videóban itt a YouTube-on, majd megkérek mindenkit, hogy szavazzon a szerinte legjobbra. Fogságban a párzást áprilisban figyelték meg, és mindig akkor történt, amikor az állatok a homokba ásták magukat. Tojásrakó faj lévén a nőstény 8 és 23 közötti tojást rak le sziklák alá vagy elhagyatott rákcsáló ódukba, amelyek 50-80 napos költés után kelnek ki. A tojásból frissen kikelt kis kígyók hossza 12-15 cm közötti. Azt mondják, a szarvasvipera mérgen nem erős, de arra tökéletes, hogy táplálékát leterítse vele. De vigyázat, ez gondolom csak más, erősebb mérgekhez viszonyítva nem erős. A mérgezés általában duzzanatot, vérzést, nekrózist, hányingert, hányást és véres vizeletet okoz. A magas foszfolipáz A2 enzim tartalom kardiotoxicitást, vagyis szívkárosodást és miotoxicitást, vagyis izomsejt elhalást okozhat. A foszfolipáz egy enzim, amely hasítja a zsírsavakat a foszfolipidekből. Ezen elnevezések miatt, mivel nincs tudományos és orvosi hátterem, kellett kutatnom egy kicsit, viszont belinkeltem a leírásba az anyagot, ha jobban érdekel, sőt, bárki írhat több információt róluk kommentben, feltéve ha akar. A szarvasvipera méreghozama változó lehet. A mérések szerint a szárított méreg 19 mg és 100 mg közötti tartományban található, ami nem játékkígyóra val, mivel a becsült halálos dózis emberre 40-50 mg. Vagyis az egyszerre kiadott anyag könnyedén lehet akkora mennyiség, amennyi 2 ember számára is halálos. Ezennel kijelentem, hogy a nem erősnek számító méreg ellenére továbbra is szeretném elkerülni ezt a hüllőfajt. Ha tetszett a videó, nyomd meg a lájkot, és ne felejtsd el, hogy légy feliratkozva. Az oldalon frissen megjelent a tagság lehetősége, ezért ha úgy gondolod, hogy értékes tartalmat adtam hozzá a mai napodhoz, és esetleg akarsz látni csak tagoknak szóló videókat, és ha teheted, és ha akarod, szóval ha minden is teljesül, akkor megteheted, hogy csatlakozol az Éjmadár Nightbird YouTube közösséghez. Ne feledd, mindez csak lehetőség, hogy segíts tovább haladni az állatbemutatókkal. Ezennel már is szeretném köszönteni a tagok között Angelót és Krisztiánt. Üdvözöllek benneteket! Welcome Angelo and Krisztián! Köszönöm, hogy megnézted! Legyen csodálatos napod!